Sziasztok! Most egy bélyeggyűjteményt szeretnék bemutatni, amit én a anyukám férjétől kaptam. Hát annyit tudni lehet erről a bélyeggyűjteményről, hogy 25 000 forintot már ajánlottak érte, de nem tudom eldönteni, hogy most ezt eladjam el, vagy sem, inkább lehet, hogy megtartom, és később talán még többet ér. Nem is húzom tovább a szót, inkább megmutatom, hogy miről lesz szó. Egyébként a rehabilitációs adásról annyit, hogy gyűjtögetem az értékeket, kincseket, az ilyen érméket, régi pénzérméket, meg most már nem nagy lopról jelentkezem, hanem Várpalotára költöztem egy egyszobás kis panelba, de nem is húzom tovább a szót, inkább mutatom a bélyeggyűjteményt. Egyébként nem tudom, hogy ezeket még annól mennyiért szerezték, de most már tényleg sokkal többet ér a gyűjtők szemében. Sokan azt mondják, hogy nem ér sokat, de én azért nagy benchben tartom ezeket a kis bélyeggyűjteményeket. Vannak még. Magic kártyákról már 170 megtekintés született a Magic kártyákkal kapcsolatban. Annak nagyon örülök. Ebben több is van. Több lapos is. Hát ilyen kis érdekesség. Szól alatta a hip-hop. Nigga! Egyébként, aki nem tudom, hogy most követi a csatornámat, vagy követi ezeket az eseményeket, amiket én megosztok, hát ez egy ilyen rehabilitációs adásnak indult volna, ez a YouTube csatorna, csak aztán olyan értelmes videókat találgattam, amik ilyen kaja elkészítési módokat mutatnak be, meg szerepjátékkal kapcsolatos információkat közölnek a hallgatók felé, és hát én így a numizmatika meg az ilyen gyűjtői embereknek szeretném figyelmébe ajánlani ezeket a videókat, mert hát ez most például nézzétek meg. Én nem tudom, hogy annó ezeket mennyire szerezték, de a mai nap már biztosan sokkal többet érnek. Ez is nézzétek, milyen szépen be van rendezve. Meg ezek azért értékesek a gyűjtők számára, én úgy gondolom. És ezeknek a kincseknek a bemutatását, hogy miket szereztem, ezeket szeretném erőltetni így a videóim során. Meg a különböző Magic kártyákról, amiket majd még beszerzek, arról is készítek majd videókat. Ez például Lenines. Én úgy tudom, hogy a Lenines bélyegek nagyon sokat érnek, legalábbis ezt olvastam az interneten, meg a Facebookon. Itt is nézzétek. Azért egy elég komoly gyűjteménnyel rendelkezek, azért hozzáteszem, tehát azért ez nem kis pályás mutatvány ennyit összegyűjteni, meg igaz, ez csak úgy rám szakadt, de én nagyon örülök neki.
Meg ezeket nem akarom elvenni, tehát mondom, ezekért a gyűjteményekért már 25 000 forintot ajánlottak, de szerintem talán még az is lehet, hogy sokkal többet érnek annál, amit elsőre el tudnám őket passzolni, ez a 25 000 forint. Meg hát mondjuk őszintén nem olyan sok pénz, most 25 000, de egy ilyen gyűjteményt összeszedni azért nem kis pénz volt. Ja. Szóval ez az én kis bőjeggyűjteményem, amit most bemutattam nektek, nem tudom, kommenteket, vagy mit tudom én, miket írogatnak erre a kis YouTube csatornára, nem igazán érdekel. Én a saját magam rehabilitációja érdekében hoztam ezt igazság szerint létre, de amik még nagyon érdekesek, azok ezek. Például 5 font, nem is, bocsánat, 5 svájci frank. És ez ha minden igaz, ezüstözött. Vannak itt még érdekes kis 2 fontos is van. Vagy nem tudom, ez német márka. Amit egy csomó ilyen érmém még. Ezeket érdemes így gyűjteni, mert úgy gondolom, hogy ezek értékelő dolgok. Egyrészt. Másrészt nem foglalnak sok helyet. Tehát ha például a bélyegekből is összegyűjt az ember egy jó adagot, akkor az nem foglal olyan sok helyet, mint például könyvekből, vagy egyéb olyan holmikból összealkotott dolgok, amik nagyobb helyet foglalnak az értéküket tekintve. Meg a Magic kártyákra visszatérve vannak olyan lapok, amik tényleg 48, 50, akár 60 eurós lapok is, vannak még ennél is értékesebbek, és csak egy kártya helyet foglal. Ennek azért jó, előnyös a kereskedése, mert amikor postázod ezeket a dolgokat, maximum 200 forintot kell fizetned egy üres borítékért, amivel elküldöd persze az interneten megbeszélt gyereknek, meg illetőnek az adataira, és te meg a számládra megkapod a megbeszélt összeget. De a Magic kártyákkal kapcsolatban a Card Market az, ami pontos információt tud mondani a lapok értékét illetőleg, és minden szempontból értelmes dolognak tartom ilyen kincseket felhalmozgatni, én úgy gondolom. Ja. Hát igazság szerint csak ennyit akartam mondani ebbe a videóba. Most már megújult erőben innen tudok sugározni. És hát majd később készítek olyan videókat, amiben teljesen más dolgokról lesz a téma, de a lényeg, hogy mindig valami értékes, értékálló dolgot akarok bemutatni, amit érdemes gyűjteni, és érdemes felhalmozni őket, hogyha már az értéküket vesszük első figyelem szempontból, mármint az értéküket vesszük fontosabb szempontból többinél. Köszi!